Hajrá, fiúk! De most már módosítják az útirányt, legalábbis próbálják. Némi angolus vágás vezetővel. Kérem a férfi kollégákat, hogy egy kicsit segítsék az útirány módosítást. Megvolt. De hozzá kell tenni, hogy független az útirány módosítástól az idő nagyon jó. Még 2 percen belül voltak az előtt. Bence, ott a vége, kapd el! Csavarjad közbe! El kell indulni, futni! Húzzad, Bence! Sajnos a víz gyorsabban megy, mint a tömlő. De a célzás tökéletes, a másikat is. Megvan! Rohanás! 2:30:69 az idő.